Az elmúlt néhány évben több példa volt arra, hogy esős és a szokásostól hűvösebb időjárást hozott a nyár első fele. Idén ez teljesen másképp alakult. Júniusban szinte minden nap meghaladta a hőmérséklet a 30 Celsius fokot, mindez pedig júliusban sem változott, sőt megdőlt az országos melegrekord is. A nagy meleg és a napsütés a szabad térre csábítja a gyermekeket, ez azonban veszélyeket is hordoz magában. Újhelyi János gyermekorvos figyelmeztet, a tűző napon rövid idő is elég ahhoz, hogy a gyermek rosszul legyen a forróságban. Egy kisebb gyerek hamarabb fölhevül, mint egy felnőtt ember. És ugye szegény nem tudja elmondani a problémáját, ezért inkább kerülő magatartást kell ebben a vonatkozásban alkalmazni. Ha mégis valami gyanús dolog van, akkor ugye ránézünk a gyermekre, és egy kicsit bágyattabb, kipirult az arca, akkor mindenképpen nagyon-nagyon oda kell figyelni, és álljunk meg, vagy menjünk hűvösre, nézzük meg a hőjét, mert sokfajta megnevezése van a hőhatásnak, a nyári hőhatásnak, de összességében egy hőártalomról beszélünk. Mindez azt jelenti, hogy ha a gyermek szervezete hosszabb ideig ki van téve ennek a hőártalomnak, az akár súlyos és maradandó károsodást is okozhat. A keringés összeomlásával életveszélyes állapot is kialakulhat, a hősokkos állapot pedig az idegrendszer működését is befolyásolhatja. A szakorvos rámutat, a szülőnek mindig gondoskodnia kell a folyadékbevitelről, ráadásul ilyenkor a tiszta ivóvíznél is van jobb megoldás. Az a legszerencsésebb, hogyha egy szülő azt látja, mindegy az, hogy kisebb vagy nagyobb gyermek, 2-3 óránként van bőséges vizeletürítése, a legtökéletesebb mércéje a folyadékellátásnak. És egyszer-egyszer kevesebbet, nem nagyon sokat, és nagyon gyakran iszogasson, és ne felejtsen el gyümölcsöt, főzelék, féléket enni, akkor a sópótlás is megtörténik, de nem 100%-os ivólevet, mert az túlságosan tömény. De nyugodtan egy kis vízbe, egy csipetnyi sót, ha beleteszünk, még az élvezhető, és azzal is biztosan, hogy jobban tudjuk pótolni az elveszített nátriumkloridot, ami egyébként verejtékkel távozik. A szakorvos hozzátette, ebben az időszakban könnyű ételeket kell fogyasztania a gyermekeknek, és túlhűteni sem szabad a lakást. A benti és a kinti hőmérséklet közti nagy különbség ugyanis szintén könnyen napszúráshoz vagy megfázáshoz vezethet.